Gratulálok! Köszönjük, hogy csatlakoztál NetPartner programunkhoz. Ebben az ismertetőben bemutatom értékesítési folyamatunk legfontosabb elemeit. Az első lépés, amikor a webáruház üzemeltetője, akit ebben az összefüggésben hirdetőnek nevezünk, felajánlja, hogy jutalékot fizet, amennyiben vásárlókat közvetítünk számára. A második része a folyamatnak, hogy a hirdető szolgáltatásainak reklámját, vagyis bannerjét a netpartnerek letöltik oldalukról, majd a hirdetést elhelyezik saját felületeiken. A harmadik állomás, a netpartner oldalának látogatója észreveszi a hirdetést, ami felkelti érdeklődését. Ráklikkel a bannerre, így rögtön eljut a reklámozott webáruházba, ahol megtalálja a terméket vagy szolgáltatást, amit keresett. Innentől kezdve reméljük, hogy a vásárlás megvalósul, mert ebben az esetben jutalékot kapunk. Rendszerünk rögzíti az egész folyamatot, így azt is, ami a netpartner szempontjából a legfontosabb, hogy a vásárló melyik weboldalról jutott el a webáruházba. Köszönöm figyelmedet, várlak a Facebook oldalunkon, ahol részt vehetsz NetPartner nyereményjátékunkon.